A Fidesz tovább turkálna a magyarországi vállalkozások zsebében. Ahogy láttuk ezt a pénztárgépek esetében a boltokban, úgy egy szakértői csapat most arra készül, hogy minden magyarországi vállalkozás, a betéti társaságtól a részvénytársaságig számlázását, pénzforgalmát, üzleti adatait, üzleti titkait bekösse a Nemzeti Adóhatóság online rendszerében. Láttuk azt a káoszt, amikor egy egyszerű pénztárgéppel próbálkoztak, a határidőcsúszást, a műszaki analfabetizmust. Akkor milyen káosz várható most? Vajon megbízhatunk-e egy ilyen hatóságban, hogy nem történik visszaélés ezekkel a nagyon fontos és bizalmas adatokkal? Vajon nem jelenik-e meg ezeknél a vállalkozásoknál egy-egy hatalomközeli üzletember, aki szemet vetett ez a vállalkozásukra, és 10-20%-os vételi áron ajánlatot tesz, hiszen tudja, hogy ki a legnagyobb beszállítóm, kinek tartozom, és ki az, akinek az üzleti tevékenységemből eladok. Elég volt a megfélemlítésből, most még megakadályozhatjuk. Április 6-án egy határozott X-et tegyen a kormányváltó erők jelöltje neve mellé, szavazzon a változásra.